A második szeretetfajta a szeretlek mert. A legtöbb házasság és a legtöbb ember ezen a szeretet szinten található meg, én úgy gondolom, hiszen nagyon nehezen tud az ember az elvárásaitól, vágyaitól, egyéb másoktól elvonatkoztatni a szeretet, illetve a szerelem témakörénél is. Ebben a szerelmi típusban vagy szeretet típusban tulajdonképpen azért szereted a másikat, amilyen tulajdonságai vannak, amilyen a kinézete, amilyen dolgai vannak. Ez a szeretet típus úgy gondolom, hogy sokkal jobb, mint a ha típus, hiszen sokkal kevésbé kell komoly erőfeszítéseket megtenni azért, hogy úgymond kiérdemeljük a másik szeretetét. Azonban ennél a szeretet típusnál is felmerül, hogy mi történik akkor, hogyha valakit azért szeretünk, mert okos, intelligens, szép és vicces, de találunk egy másik személyt, aki okosabb, intelligensebb, szebb és viccesebb. Mert hogy ez a szeretet alapján, akkor inkább a másik iránt kell vagy kellene abban az esetben nagyobb szeretetet és szerelmet éreznünk.